Sziasztok srácok! A mai videóban ezt a LEGO Star Wars Republic Juggernaut, azaz a turbo tankot fogjuk megnézni. 9 pluszos, 75413-as a kódja, és 813 darabos a készlet. Ugye látható itt a klónjelzés, tehát a klónokhoz kapcsolódik, igazából a Sithek bosszúja filmhez készült, ugye a harmadik epizódhoz ez a készlet. Az első hatalmas probléma a készlettel az az, hogy 150 euróba, azaz 64 000 forintba kerül. Ehhez a darabszámhoz ez az ár brutálisan sok. Oké, értem, kapunk hozzá 8 darab figurát, teljesen jó, mondjuk abban a 8 darab figurából 3 egy sima B1-es Battle Droid, én ezt értem, de brutálisan drága lett ez a készlet. Hál' Istennek nekem a megjelenés napján sikerült már kedvezménnyel akciósan 118 euróig beszerezni, így viszonylag megérte. Kíváncsi voltam a készletre, és szerettem volna nektek bemutatni. A másik nagy probléma a készlettel az az, hogy ugye mikor Kid Adi-Mundi ugye harcolt, és ugye Bakkara végrehajtotta a 66-os parancsot, ugye nem ez a jármű volt ott, hanem a UT-80, ez egy ilyen lebegő tank volt akkor a háborúban jelen, tehát hogy igazából a turbotankot, hogyha kiadták, akkor miért nem kasikos témakörbe, mert ugye a 66-os parancs idején ugye akkor a kasikon láthattuk, mikor a Wookieek harcoltak a szeparatisták ellen. Tehát itt kapásból ezek a dolgok nekem furcsák, tehát hogy nem passzolnak össze, szerintem legalábbis, úgyhogy hogyha ahhoz adták ki a filmhez, akkor miért nem másik járművet adtak, vagy ha már a jármű, akkor miért nem másfajta helyszínnel, másfajta figurákkal. De mindegy, ez egy rejtély. Egyébként, ha megnézitek, a doboz dizájn egyébként jó, nekem tetszik, jól néz ki, látható rajta egy csata jelenet, ugye ott van a 8 darab minifigura, ugye a doboz tetején egy-egyes arányban megkapjuk Kid Adi-Mundit, illetve a doboz hátulján láthatók játékfunkciók, amiből hát azért van, de nem olyan sok. Látható, hogy lenyitható, stb. Egyébként maga tényleg a hátulján és a doboz dizájn, ez tök jó. Ez egyébként már az újfajta nyitható doboz, tehát ez a tetejét levesszük. Doboz, ami egyébként egész jó. Nem olyan vastag, de viszont elég nagy a sikerült a doboz. Kaptunk hozzá egy kicsit vastagabb javításit, nem olyan nagy, egyébként 138 oldalas maga a javítási utasítás. Ami tetszik, hogy a végébe, a régi készleteknél betették az új készleteket. Én nem tudom miért, nekem ez nagyon tetszik, hogy végre és hát ugye összeszerelési utasításba berakják ugye az új készleteket is. Ezekből majdnem mindet fogjátok látni, vagy már láttátok. Az elején egyébként nem kapunk semmilyen infót, úgyhogy a készlethez 6 darab számozó zacskó volt, illetve egy kis matrica ív. Nézzük először magukat a figurákat. Ugye kapunk 3 darab teljesen ugyanolyan B1-es Battle Droidot, amiből egyébként már nagyon sokszor kaptunk, tehát semmi érdekesség nincs bennük, teljesen ugyanazok, mint a régiek, igazából nem egy nagy szám, kiadhatták volna belőle. Ez a véleményem. Aztán itt vannak az érdekesebb figuráink, ugye ők teljesen újak ez a készlethez, soha nem láthattunk még ilyen idézőjelesen tengerészgyalogos klónokat, vagy hát hívhatjuk ezeket is Snowtroopernek, ugye ők ilyen különleges alakulat voltak, hideg bolygókra, hideg harcokra volt felszerelésük, ugye belőlük lettek később ugye a Snowtrooperek, vagy hát már ők azok is, de értitek, a birodalom idején már ugye Snowtrooperek voltak, már nem klónok, és nem csak klónok, ugye belőlük alakultak ki idézőesen, ugye látható, hogy a ruhájuk is nagyon hasonlít a Snowtrooperekhez, annyi, hogy ők még ilyen pirosas, fehéres színben voltak jelen. Ugye látható, printelt a torzójuk, printelt a lábuk, hátukra is kaptak printelést, illetve egy ilyen hátizsákot, vagy ilyen backpacket, amire semmilyen printelést nem raktak, szóval szerintem ez így eléggé el lett hanyagolva, nem foglalkoztak vele eléget. A karjukra semmilyen printelést nem kaptak, de ha megnézitek, ugye az egyetlen arckifejezésük, ami van, nyilván ez a sima klón fej, tehát milyen legyen egy klón esetében. Egyébként nekem amúgy maga a figura tetszik, tehát hogy nem 100%-os, de tetszik. Ugye a sisakát ezt nagyon jól megcsinálták, ez nagyon jó ki van alakítva.
Azt sajnálom, hogy ide hátra nem kapott semmilyen printelést, vagy valami printelt elemet, illetve a karjukra is kaphattak volna valami printelést. Ugye hiányzik a kama, ugye ez a szoknya, vagy hát tudjátok, ez a szoknya itt a klónoknak a derekán. Ez is jó lett volna, hogyha kaptunk volna hozzá, sajnos nem kaptunk, csak printelve. Ugye a 3 figura teljesen megegyezik, teljesen ugyanúgy néznek ezek a figurák, semmi eltérés nincs közöttük. Aztán itt van nekünk Bakkara, ugye ő egy klónparancsnok, ugye ő volt az ilyen tengerészgyalogos klónoknak, vagy illetve a snowtroopereknek ugye a parancsnoka. Őnek egy teljesen új, másfajta színezete van. Ezt a figurát csak kaptuk még meg soha. Ugye Bakkara a sorozatban nem volt látható, csak a filmben, tehát a 3. filmben volt látható, mikor ugye is végrehajtotta a 66-os parancsot, és végzett Mundi Jedivel. Igen, úgyhogy ő lenne az a figura, illetve ő lenne az. Mint mondtam, teljesen új, és örülök egyébként, hogy megkaptuk őt is most már ilyen minifigura formában. Szerintem egyébként szépen ki van dolgozva, ő is nagyon jól néz ki, neki is van elől is, hátul is printelése, sajnos a kama róla is hiányzik, ő se kapott, de viszont kaptunk egy ilyen kis pisztolyt a kezébe, és hogyha megnézitek, egy darab arckifejezése van, ugye ez a sima klón feje van neki. És szerintem egyébként ennek a klónnak, tehát ugye ennek a parancsnoknak a sisakja sokkal jobban néz ki, mint a sima snowtroopereké. Ugye látható, ez a Phase 2-es ilyen átalakított, módosított sisak, baromi jól néz ki. Ugye, ha visszaemlékeztek, a Feco Speedernél már mondtam, ugye, hogy ott hiányoltam, hogy nem kaptunk hozzá egy Rexet, ugye egy ilyen módosított klónpáncélba, ilyesmire gondoltam, nagyon király lett volna, mert ugye Rexet láthattuk ilyen havasi, ilyen módosított klónpáncélba, baromi jól nézett ki. Aztán ugye itt van nekünk Mundi, belőle is nagyon rég kaptunk figurát, ugye legutóbb láthattátok, nem is tudom, szerintem ilyen shorts videóban bemutattam nektek az előző Mundi figurát, azt hiszem 2015-ben vagy 3-ban jelent meg az a figura. Azóta nem kaptunk, ugye ő is egy teljesen új minifigura, teljesen új arca van, új printelése, láthatjátok, hogy milyen szépen ki van dolgozva a torzója, illetve a lába. Karjaira sajnos nem kapott semmilyen printelést, és egy darab arckifejezése van, mert látható hátul így meg van printelve a feje, és illetve a fejére rákerült még ez a plusz elem, ugye elengedhetetlen volt Mundi esetén, nagyon jól néz ki ez a figura egyébként, szerintem még talán jobban is néz ki, mint az előző. Úgyhogy ezek lettek volna a figurák, srácok, szerintem jól sikerültek, bár azért nem 100%-osak. Úgyhogy át is térhetünk magára a tankra. Na hát maga a tank, nekem, megmondom az őszintét, egy csalódás, mert hát ugye a régebbi készletekhez képest szerintem hatalmas visszaesés, ugye ez a legkisebb klón turbo tank, amit eddig kaptunk, ez a legdrágább is, ugye ezt szerintem mindenki tudja. A kerekei módosítottak, látható teljesen újfajta kerekeket kapok, amiket, hogyha tologatok, van, hogy nem mindegyik mozog. Egyébként neki is megvan ez a forduló funkciója, hogyha döntöm a tankot, akkor fordul, tehát hogy ennyiből ezt jól megoldották. A futóműven középen ugye elhagyták a régi fajta ezt a felfüggesztés dolgot, tehát hogy olyan szinten hagyták el, hogy régen kaptunk ilyen rugós felfüggesztést neki, ezt most egy ilyen gumis elemmel oldották meg, hogy visszahúzza a sima állásba a tankunkat. Egyébként nem olyan nagy a készlet, ugye már mint mondtam, 813-ból áll, 16 cm magas, 31 cm hosszú és 13 cm széles. Tehát, hogy ő a legkisebb turbotank, ami idáig megjelent. Kinézetét tekintve amúgy szerintem a formáiban nem rossz, tehát hogy azért úgy annyira nem rossz. Azt sajnálom, hogy nem kaptunk tényleges üveget ide előre, ugye a pilótafülkéhez, ami egyébként nyitható a teteje. Hogyha kihúzzuk ezt a felső állást, akkor így ki lehet nyitni ezt a tetőt, és akkor be lehet nézni a pilótafülkébe. Egyébként, hogyha már itt erről a kémlelőről beszéltünk, vagy hát nem is tudom, erről a kis toronyról, ez így kiúszható, és akkor ki lehet húzni magasra, és akkor innen is tud a klón kémlelni. Nagyon nincs rendesen kidolgozva szerintem, tehát megcsinálták volna ezt is jobban, illetve, hogyha túlhúzom, akkor simán ki tud jönni a helyéről, ami nekem amúgy nem tetszik. Aztán ide a két oldalára a tanknak kaptunk ilyen kilövőket, stat shootereket,
ugye ezt is szerintem igazából elhagyhatták volna. Jó, nyilván egy játékkészletről beszélünk, szóval, hogy valami játékfunkció nyilván kell rá. Maga a tanknak az oldalai egy az egyben így lenyithatók, és már be is pillanthatunk ugye a belső térbe, ahol egy darab klónnak kapunk ott helyet ilyen üléssel, illetve egy darab a sofőrnek. Ha tovább haladunk, akkor itt látható, hogy kaptunk ide is egy ilyen kis épített ágyút, illetve a tetejét is le lehet szedni a készletnek. A stabilitási problémára gyorsan rá is térek, nem fogom összeroppantani, srácok, láttam videókat, hogy össze lehet roppantani, nem szeretném, mert nincs sok időm, úgyhogy nem szeretnék azzal küzdeni utána, hogy újra összeépítsem. Egyébként próbálgattam, tehát hozzáteszem, próbálgattam összeroppantani, annyira azért nem instabil, tehát azért lehet vele, tehát megszorítom, lehet vele játszani, kisebb dolgok, alkatrészek, mint például itt az oldalán, ezek a dolgok szoktak leesni, illetve ilyen fedőelemek szoktak róla lepotyogni. Hát, igen. Én azt vettem észre egyébként az építésnél, hogy vannak olyan elemek, amik nem passzolnak úgy, tehát nem olyan feszesek, mint a régebbi Lego készletek esetén, hogy összerakom, és sokkal könnyebben szét tudom így szedni az elemeket. Érdekes, nem tudom, tehát hogy lehet, hogy az Lego is most már megy el abba, hogy nem vesznek mindent annyira 100%-ig pontosan. Nem tudom. Ezt sajnos nem tudom nektek megmondani. Egyébként, hogyha haladunk tovább, itt is van egy ilyen nyitható rész, itt igazából semmi nincs, ez is csak egy ilyen borítás, itt semmilyen kidolgozás nem kapott. Egyébként a beltérére majd el fogok térni, ez nekem egy nagy csalódás a beltér. Ha haladunk tovább, akkor itt is kapunk egy ilyen kilövőt, nyilván ide bele tudjuk állítani a klónunkat, és hátrafele is tud tüzelni, mivel hogy ez a tankunknak a vége. Hogyha egyébként kiveszem ezt a klónt innen, akkor föl lehet nyitni ezt a tetejét, és itt is kapunk egy beltért, amit ugyanúgy meg fogok nektek majd mutatni, és itt ezeket a oldalpaneleket csak egy picit lehet így leborítani, 100%-osan nem lehet. Ha megnézitek, itt a végére kaptunk 2 darab matricát, matricákat elfelejthetnék, főleg egy 150 eurós készlet esetében, nagyon nem szeretem. Így se tudnak kilátni a klónjaink, ez is így elfedett, ugye. Nyilván megvan, mint hogyha olyan ablak lenne, de ténylegesen nem tudnak kinézni a klónok belőle. Másik oldal, látjátok, ezt mondtam, hullanak lefele róla ezek a borítások. Másik oldala majdnem, hogy ugyanaz, sőt, teljesen ugyanaz. Ugye itt is kaptunk ilyen matricázott emelet, ami nekem érdekes volt, hogy ilyen Harry Potteres varázspálcákat kellett ide beszurkálni, mint egy kis fegyverzet lenne, ilyen világos szürke színben. Tök jó, nagyon jól néz ki. Úgyhogy ez lett volna a külseje. Nem tudom, tehát ilyen nagyon vegyesek az érzelmeim ezzel kapcsolatban. Tetszik is, nem is tetszik. Nem tudom. De aztán most jön a belseje, ami szerintem botrány. Hogyha már a végén jártunk, akkor nézzük meg elsőnek a végébe, mit csináltak. Kaptunk ide bele egy ülést, ahol nyilván be tudunk ültetni egy klónt, illetve kaptunk ide egy panelt, ami szintén matrica. Jó, hát most ezt is megprintelhették volna Isten igazából, és igazából ennyi. Semmi más nincsen a beltérbe. A fegyverét sem tudjuk ide betenni sehova. Nekem ez nagyon hiányzik, hogy valami kis aprósággal jobban kidíszítették volna a belsejét, vagy nem tudom. Ugye itt van a középső rész, ugye, mint mondtam, itt ez a felnyitható rész. Felnyithatjuk, ide is betekinthetünk, ide is igazából be tudunk állítani egy darab klónt, vagy valami. Semmi más nincsen itt se benne. Semmi tárolót, semmi rekeszt, semmit nem kapunk ide sem. Ez is egy elég érdekes dolog, hogy miért nem. Igazából 150 euróban nem fért volna bele. Aztán jöhet a legnagyobb része, hogy igazából ez a közepe, hogy ezt lepattintom, akkor ide lehet hajtani ugye az oldalát neki, egy az egybe, illetve lehet szedni a tetejét. Belenéztek, nincsen benne semmi, kinyitom a másik oldalát is. Szóval kinyitottam a másik oldalát is, és látjátok, hogy át lehet nézni az egészen. Kaptunk ide középre egy darab ülést, nyilván ide be lehet ültetni pár darab klónt, és ide be tudjuk szurkálni a fegyvereiket, de basszus, tényleg semmilyen belső kidolgozást nem kaptunk, én szerintem ez botrány. Tehát, hogyha visszaemlékeztek mondjuk például a 2 évvel ezelőtti ATT belsejére,
Tehát ott azért kaptunk ilyen kis rekeszeket, ládákat, nyilván a gránátoknak, ehhez gránátot se kaptunk ilyen kis böglét, ilyen kis tárolókat, egy olyan kiszedhető elemet, amire ráültettük a klónjainkat, tök jól meg volt csinálva a belseje. Ebben az esetben semmit nem foglalkoztak a belsejével, ami szerintem borzalmas. Tehát tényleg is elkérnek ezért 150 eurót. Tudom, hogy másokat gyára mondom, de én ezzel nagyon ki vagyok akadva. Aztán itt van ugye az eleje, ugye maga a fő pilóta fülke, ugye itt föl lehet nyitni a tetejét, és itt is be lehet nézni a pilóta fülkébe, egy darab klónt be tudunk ültetni ide, és kapunk egy matricázott elemet. Megint matrica, miért nem nyomtatták, nem értem. És Isten igazából ezen kívül semmi más nincs a belsejébe. Egy nagy üreges semmi. Szóval nem tudom, én ilyen szempontból is csalódott vagyok, kívülről se a 100%-os maga a készlet, belülről meg aztán pláne nem. Szóval, hogy hát ezt a augusztusi dolgot nem sikerült eltalálniuk. Ezt a augusztusi készleteket. Egyébként fogom hozni ugye a MTT bemutatót, az már össze van rakva, amit elmondok, hogy azért az jobban sikerült. Ez lett volna a Clone Turbo tank. Mint mondtam, nem vagyok elégedett, szerintem érzitek is a videón, hogy abszolút nem vagyok boldog a készlettel kapcsolatban. És hogyha ez lesz a jövőkép, tehát ha ezt nézzük jövőképnek a Legónál, akkor mindig rosszabb és rosszabb és rosszabb szettek lesznek. Régen sokkal jobb szetteket adtak ki, és nem értem, miért nem tudják ezt most is hozni, miért nem tudnak jó készleteket csinálni, vagy jobbakat, mint régen, értitek, mert ha már drágább, akkor hozzanak jobb készleteket. Úgyhogy, srácok, ha meg akarjátok venni ezt a készletet, csak is akcióval, semmiképp ne adjatok ki érte 64 000 forintot vagy 150 eurót, nem éri meg szerintem. Mint mondtam, nekem az első nap, ugye, mikor megjelent, akkor sikerült beszereznem már akciósan. Egyébként a affiliate linkes oldalamon ezt meg is tehetitek, akciósan beszerezhetitek, link a leírásban. Úgyhogy srácok, köszönöm szépen a figyelmet, mondjátok el a véleményeteket a készletről a komment szekcióba, beszélgessünk róla, kíváncsi vagyok, hogy ti mit mondtok, hogy beszerzitek-e, vagy már beszereztétek-e. Úgyhogy írjátok meg nyugodtan a véleményeteket kommentbe, és így a végére szeretném hozzátenni, hogy szeretnétek csatlakozni a Discord szerveremhez, akkor megtehetitek, ott van lent a leírásban, várunk szeretettel mindenkit, építsünk egy nagyon jó kis közösséget. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, további szép napot nektek, sziasztok!